Hölgyeim és uraim, itt vagyunk, hogy kisorsoljuk a Porsche Taycan 4-est, amit ugye a Black Friday kampányunk keretében nyerhettetek meg, úgyhogy valakinek ma ez az egyik legszerencsésebb napja lesz, és azért, hogy teljesen hiteles legyen a sorsolás, közjegyző jelenlétében fogjuk ezt végrehajtani, és random.org-on fogjuk kisorsolni azt, hogy ki a nyertes, úgyhogy let's see. Let's click the button. I'm actually shaking right now. Okay, and the winner is number 27,142. And it's a Romanian winner. Wow, congratulations. A Porsche Taycan 4-est Irina nyerte meg Bukarestből, úgyhogy innen is gratulálunk neki. Reméljük ezzel azért hozzájárultunk egy boldog karácsonyhoz. Okay, so I am calling Andres Bir from Romania. He is our Romanian brand owner and I'm really curious of his reaction. So I just wanted to share some good news with you. Yeah? What's your guess from where is the winner of the Porsche Taycan? Oh, it's from... From where? From Bucharest? Yes, It's from Romania? exactly from Bucharest. And she's a girl, Irina The girl? Oknaru. Oh. Yes. And when yes. should we give her the car? As soon as possible, as soon as possible. We are at the zone 3 arrivals. Da, uite, asta e noua mașină. She's the winner. How was the flight? Everything good? It was very good. It's actually her first flight. Oh, first flight ever! Yeah. Oh, first time winning a car, first. Was it your first order from Mobile Fox? Yes. Oh, first flight, first car. Wow. Na srácok, itt állunk Irinával Bukarestből, aki megnyerte a Porsche Taycan 4-est, amit Black Friday alkalmából sorsoltunk ki. Megmondom őszintén, egy picit sajnálom, hogy nem Magyarországról nyerték meg, de hát ez van. Szerencsére ezt nem érti, úgyhogy átadom a kulcsot, tessék parancsolj, és akkor innentől kezdve megvan a nyertesünk. Úgyhogy gratulálok. Congratulations. Thanks. Sorry. Na srácok, mivel Irinának nincsen jogosítványa, ezért most felajánlottunk neki 2 opciót. Az egyik az, hogy elviheti a Taycan, mint ahogy meg volt hirdetve, vagy mi megvásároljuk tőle, és adunk neki 35 000 eurót cashbe, és Irina a 35 000 euró cash-t választotta, úgyhogy gratulálunk neki még egyszer, és nagyon szépen köszönöm mindenkinek a részvételt, hogyha ilyen szerencsések akartok lenni, mint ő, akkor vegyetek részt a következő giveaway-ünkbe, ami szerintem jövő évben lesz pár.